Sziasztok, pár perc alatt a világ körül még mindig Nordkapról jelentkezünk. Úgy döntöttünk, hogy mégiscsak inkább itt éjszakázunk, hogy nézzünk egy szép csillagos eget. Na, ez nem sikerült, mert itt nem létezik sem a navigáció, sem a csillagászati szürkület. 1 óra 28-kor már vidáman sütött a nap, és hát ettől nagyon aludni sem lehetett. Cserébe viszont majdnem 11:30-kor ment le. Úgyhogy itt maradtunk, és egy tökéletes helyszín, azt gondolom, hogy egy leánykérésnek is tökéletes helyszíne lenne. Csak... Nincsen gyűrű, otthon hagytam. Nem hoztam gyűrűt, otthon sincs. Hát nem hoztam magammal a gyűrűt, úgyhogy roppant kellemetlen, nincs leánykérés. Szóval maradtunk itt, és tegnap ugye nagyon fújt a szél, most már szinte alig. Azon kívül, hogy az olaszok kiabálnak, az talán még rosszabb, mint a szélfújás. A lényeg az, hogy 5275 kilométert autóztunk, és 127 óra 42 percet vezettem. Lengyelország, Litvánia, Lettország, Észtország, Oroszország és Finnországon keresztül jutottunk el ide Nordkapra. Ahhoz, hogy ide eljussunk, ahhoz nagyon sok segítséget kaptunk, és bár most ilyen reklám marketingnek tűnik, de én igazán szívből megköszönöm Buci Józsinak, aki nagyon sokat segített az autó fölépítésében sok tanáccsal, Gál Antinak, aki egyébként egy mesterszakács Siófokon a Malagárdenben. Ő csinálta a tetőcsomagtartónkat, ami szuper zseniális lett, tehát minden szempontból tökéletes és praktikus. Ő szerelte fel a konyhát is hátra az autón, amit a Metal Construct ZRT csinált nekünk Kecskeméten, és az is nagyon praktikus lett. Gulyás Zsolt, aki az ágyat készítette, és az olaszok, ezek állandóan ordítoznak, nem bírnak csendesen. Na, szóval Gulyás Zsolt, akinek az ágyrendszert köszönhetem, nagyon kényelmes az ágy, fiókrendszerrel, praktikusan, pakolhatóan. Van bent egy frankó hűtőnk, az Alaska Ice, amit az Ungvári Lacinak kell, hogy megköszönjek, mert tényleg nagyon jól működött végig, bár tegnapi nap folyamán egyáltalán nem volt rá szükségünk, mert itt olyan rettentő hideg volt, viszont az úton tökéletesen hűtött minden. A Makon Vincs, ami szintén Ungvári Laci szerelt fel az elejére, egy nagyon klassz csőlő, csajozós, jól néz ki, remélem, hogy soha nem lesz rá szükségünk élesben. A polgártestvérek, akik a Coimbra Kft-t vezetik, ők baticázzák, reklámozzák, vagy szerelik föl marketinggel az autót, vagy tolnak neki marketinget, nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, illetve van még a kalifás fiúk, akik tudjátok ki a kalifa, mondom nektek mindjárt, ők, meg Formingmatikon, meg ő a kalifa, aki gyakorlatilag, meg ő, ami már csak volt, rengeteg egy szatyor ilyen holmi jót, mazsolát, magyarót, ilyeneket kaptunk tőlük, és ezt ropogtattuk az egész úton, és még van belőle. Ja, és nem utolsó sorban köszönöm az eusattel.com-nak a műholdas telefont, amit még nem kellett használnunk, de most ki fogom próbálni mindjárt egy pár perc múlva, mert azért kíváncsi vagyok rá. Az utunk eddig tartott északra, most délnek fordulunk, Norvégia fjordjait fogjuk megnézni, fogunk még jelentkezni, és ráérősen kényelmesen majd hazérünk Magyarországra, egyszer csak valamikor. Puszi pacsi nektek, vigyázzatok magatokra, és örülök, hogy ilyen szép szikrázó napsütés van. Sziasztok!